Fantasztikus dolog, amikor az ember talál egy olyan sportot, amit együtt űzhet a kedvencével. A Kis Tóth család bizony nagyon szerencsésnek mondhatja magát, hiszen viráglányuk például Európa bajnok lett Ausztriában a canicrossból. Na akkor merüljünk el a huskik világába, gyertek! A Kis Tóth családnak 3 fajtiszta huskyja van, és 2 keverék. Angel, Loki, Kira és Naum. Igen, és a legfiatalabb óriás, ő Jorek. A huskik azok alapvetően munkára lettek tenyésztve, szánhúzásra. Ebből kifolyólag ők genetikusan nagyon szeretnek dolgozni. Élvezik, amikor valami húzósportot végezhetnek. Pontosan ez az, ami miatt nagyon sok mozgásra van szükségük, meg nagyon sok felügyeletre, vagy irányításra, inkább úgy mondanám. A huskik jellemükben és küllemükben is több hasonlóságot mutatnak a farkasokkal. Jellemzően falkakutyák, itt is megvan ugyanúgy az erő, meg az egyéb rangsor, mint a farkasoknál. Ha emberrel vannak együtt, akkor jellemzően az ember a falka vezér. Maga a rangsor megvan falkán belül a kutyák közt is. Fölállítják viszonylag gyorsan, már kölyökkorba beilleszkednek, de ez a rangsor ez nem állandó, ez függ attól, hogy éppen melyik milyen testfelépítésű, mentalitású, és illetve a tulajdonos, hogy mit enged meg nekik, mit nem. A család úgy döntött, hogy keresnek valamilyen sportot, amelyben mind a kedvenc, mind a gazdi jól érzi magát. Ellátogattak Gyömrőre, ahol megnéztek egy canicross, vagyis terepfutó versenyt. Emellett tették le később a voksukat. Egyrészt nem igényel nagy beruházást, másrészt egészséges mind a gazdinak, mind a kutyának. Ha edzésről van szó, akkor én azt mondom, hogy heti 1-2-3 alkalom az minimálisan szükséges nekik. Egy-egy ilyen edzésnél általában ilyen 5-6-7 kilométeres távok szoktak lenni. Attól függ persze, hogy milyen idő van, mert ha melegebb van, akkor kevesebb, ha hidegebb van, akkor lehet hosszabb távot is velük edzeni. Na most ugorjunk egy nagyot, és nézzük meg, hogy hogyan lehet közösen sportolni a kutyusokkal. Virág novemberben az ausztriai Ottenschlagban canicross kategóriában elnyerte a junior Európa bajnoki címet. A 3 napos verseny 5-5 kilométert fedett le, míg végül Virág összesített ideje 1 óra 2 perc 12 másodperc lett. Ezzel nyerte meg a junior kategóriát Nevada nevű kölcsönkutyájával. Elkezdtem nagyon sokat kutya nélkül is, kutyával is futni, kilométereket gyűjtöttem, a kutyát elkezdtem erősíteni hosszabb távokkal, és utána meg egyre rövidebbre vettem a távot, gyorsítottunk, megint hosszabb táv, és akkor azt gyorsabban próbáltuk futni. Hát én az elején kitűztem egy időt 5 kilométerre, amit el szerettem volna érni, vagy túl teljesíteni. Hát ami sikerült is. Voltak benne emelkedők. Volt egy nagyon hosszú emelkedő, ahol tényleg láttam, hogy a kutya ott nem bír fölhúzni, úgyhogy inkább úgy döntöttem, hogy akkor most mellettem fusson, hogy neki jobb legyen. A második nap meg nagyon félelmetes volt, mert úgy indult a kutya, hogy reggeltől rajtig, csak aludt a futóba, és meg se akart mozdulni, ugye. És hát félve indultam el, de ott volt a csapattársam, akinek volt egy kankutyája, és a 2 kutya egymást földegesítette, hogy most futni fognak. Első napi eredményekből kiderült, hogy van 1 perc előnyöm, második nap már lett 3 perc, és így 3 perccel hamarabb rajtolhattam a többiektől, mert harmadik nap egyesével rajtoltunk. És ott tényleg mondták, hogy hiába van ez a nagy előny, még mindig ugyanúgy teperjek, és hogy küzdjek érte, hogy nem maradjon. Virág most a novemberi olaszországi versenyre készül, addig pedig erőt adnak neki az eddig összegyűjtött érmei. Ez az Európa bajnoki,
De voltam már országos bajnoki címem is. Most ebben az évben azért nem kaptam meg, már kevesen, hát csak én voltam egyedül magyar futó. Ezek több helyről vannak, Gyömrőről, vagy Őrbottyánról, meg Veresegyháza, a Medve otthonból, meg hát Szerbiából, Szlovákiából. Már az osztályban is van egy olyan, hogy be kell vinnem mindig vagy az emléklapot, vagy az oklevelet, és így ezeket lefénymásolják, néha fölrakják a suli honlapra a nagyobb eredményeket, de most már az egész iskola tudja, hogy én mit sportolok. A család legkisebb tagja Balázs 10 éves, de már 3 éve kenicrossozik Loki nevű kutyájával. Egy kupája, egy nagy macifeje, valamint egy emléktáblája van. Ez Ausztriában volt, ilyen érmet kaptunk, juniorokkal versenyeztem, de nem velük lettem volna, hogyha lett volna elegendő ember. Így virággal futottunk ketten, és egyszerre értünk be, úgyhogy mind a ketten első helyezést értünk el. Figyelem az utat, és így néha-néha rápillantok a kutyámra, meg irányítom, hogy előre, tovább, lassabban, gyorsabban, jobbra-balra. A kis Tóth család kutyusainak élményekkel teli az élete. Egy kikapcsolódási forma, élvezetes sport, elégedett kutya és gazdi, és meg annyi kaland. Végeredményben így lehetne összefoglalni mindazt, amit a gazdi adhat a kutyának, és a kutya a gazdinak. Abszolút elégedettséget.